A madár és a leány. Jártatok már a világ partján. Miként a tengernek van partja, úgy van a világnak határa. Tenger égbolt zúdul a partra. Innét indulnak a szelek, innét a kelő reggelek, és ide tér meg éjszakára a fűzfa árnya, nyírfa árnya. Olyan az ég itt, mint a tenger, hol tiszta, kék és mozdulatlan, mint óriás kerek tükörben fénylik benne a korahajnal, hol meg szelektől viharos, villámló felhőkkel habos, haragja a földekre árad, porba döntve a földi tájat. Élt itt valaha egy leány, elhagyatva a világ partján. Akár a kelő nap oly árva, akár a húnyó nap oly halvány, világ határán egymaga élt itt egy leány, valaha. Szomorú, szép és halavány, magányos csillag, egy leány. Ének a kőszívű királyról. Sötét volt még az ég, aludtak még a fák. Az ifjú szép királymidőn nyeregbe szállt, még félig éjszaka terült a föld felett. Az ifjú szép király lován, hogy útra kelt. Kürtszó és fákjaláng. A vén kapus kitárta, megnyílt a várkapu hatalmas tölgyfaszárnya. Mint jégverés futott alá a kis csapat, a vágtató király nyomán a szolgahad. Szép volt és fiatal, gyönyörű a király, de soha-soha szebb, se ékesebb talán, és soha szilajabb, mint akkor korahajnal, midőn vadászni ment a fegyveres hadakkal. Kalandozás a tükörben. Szárnyas tükör volt, földig ért. Üvegből készült, mint az ablak. De nem kertekre, háztetőkre nyílt. Engedelmesen azt tükrözte, mi elébe került. Mintha semmi nem lett volna mögötte. A kisfiú, ha fölemelte ujját, a tükörben is fölemelkedett. Mindent apróra megismételt, minden lépést, minden mosolyt, a legkisebb mozdulatot. A kisfiú egy este, mielőtt elaludt volna, arra gondolt, mi lenne, ha belépne a tükörbe. Ahogyan kilépünk egy ajtón, kihajulunk reggel az ablakon. Erre gondolt és elaludt, de mégse. Kikelt ágyából, s átosont az üres szobába a tükörhöz. Szíve a tenyerében lüktetett. Rátapasztotta kezét a tükörre. Érezte az üveglap hidegét. S íme, akár egy szárnyas üvegajtó, lassan megnyílt előtte a tükör. A kisfiú belépett a tükörbe. Megérkezett Tükörországba. A nap születése. sokáig csupán csillagok lakták az égbolt magasát. Pislákoló fényükben a világ sokáig élt örök árnyékban, ezüst színgyászruhában. Ekkor történt, hogy számos csillag elhatározta, összefog, hogy apró fényeik közös, nagy fényességet varázsoljanak. El is indult, vagy 1000 csillag egymás fele. 1000 irányból, 1000 úton, 1000-nyi csillag elindult a sötétség pereméről, hogy az égbolt tátongó közepén közös ragyogást alapítsanak. Megkezdődött tehát az ünnepély, az első nappal ünnepéje, a világosság kerek, óriási, és eddig szem nem látta asztalánál. Rendre érkeztek a vendégek. Legelsőnek a levegő, szellős, fényes, földig érő palástban, együtt az öreg égbolttal, aki, ha lehet, még hatalmasabb palástot hordott roppant vállán, lába körül gondosan igazgatva azúr színű, méltóságos eredőit. A harmadik felséges vendég a tenger volt. 1000 hulláma, akár egy sortűz, úgy dördült meg, mikor mezítláb földre lépett, ahogy a víz mindig is mezítláb jár, legyen folyó, vagy hóesés, eső, vagy akár tenger a neve. Ég és Föld gyermeke. Teltek és múlottak az évek, eljárt a tél, és megint tél lett, s a királyné csöpp fiacskája szelíd gyermekké nőtt, az árva. Volt egy sípja, azon, ha játszott, oly szépen játszott hangszerén. Még a szellők is elcsitultak, még a szívek is ezenén. A madarak köréje szálltak, és megálltak az emberek. Olyan különös volt a sípszó. Ég és föld között lebegett. Oly különös volt muzsikája, és olyan különös egy gyermek. Naphosszat szótlan kóborolt, vagy árvatornyokon merengett, vagy épp egy hídra könyökölt. Így élt az emberek között, kik el is felejtették régen. Pedig egy madár lakozott, pedig egy madár élt szívében.